Alekszandar Vučić szombaton mutatja be Szerbia új fejlesztési tervét, az államfő egyebek mellett erről is beszélt Davosban. A Világgazdasági Fórum helyszínén Vučić kiemelte, szó lesz az emberek jövedelméről, nyugdíjakról, fizetésről, minimálbérről, foglalkoztatásról, iparosításról és hatalmas befektetésekről. Látod, mi očekujemo da budu i izaćemo sa tim planom. Dakle, do 1400 evra do kraja 2027. godine. To znači gotovo 4,5 puta tačno više nego što je bilo pre 2012. godine. Dakle, za samo 15 godina, ne u dinarima, već u evrima, 4,5 puta porašće plate zaposlenih, ne u javnom sektoru, već i u javnom i u privatnom sektoru u Srbiji. A Belgrád és Pristina közötti viszony normalizálása kérdéses lesz, ha Koszovó valóra váltja a tervezett intézkedést, miszerint megszünteti a Közép-Szerbiával történő pénzforgalmat, vagyis betiltja a szerbiai valutát, a dinárt, figyelmeztetett kedden este a szerb elnök. Ezt követően Vučić szerdán már Miroslav Lajcsákkal, a Belgrád és Pristina közötti párbeszédért felelős uniós külön megbízottal tárgyalt a téma kapcsán Davosban. A találkozó után a szerb államfő úgy fogalmazott, nyílt megbeszélést folytattak az uniós külön megbízottal. Vučić tájékoztatta Lajcsákot a Koszovóban lévő jelenlegi helyzetről és azokról a fenyegetésekről, amelyekkel az ott élő szerbek nap mint nap szembesülnek. Hangsúlyozta, mindezek olyan dolgok, amelyek veszélyeztetik a régió békéjét és stabilitását. Szerbia továbbra is elkötelezett a párbeszéd folytatása mellett, szögezte le az elnök. A fórumon jelen van Novák Katalin is, aki kedden Ursula von der Leyennel is találkozott. A magyar köztársasági elnök a megbeszélés után közölte, sok nehéz kérdést kellett megvitatniuk az Európai Bizottság elnökével. Hozzátette, hogy a megbeszélés középpontjában a magyar fiatalok és az Erasmus Plus program állt. Novák Katalin szerda reggel részt vett a Defending Europe's United Front című panelbeszélgetésen is. Ennek témája az Európai Védelmi Együttműködés és a NATO bővítés volt. A szerb és a magyar államfő is találkoztak egymással. A felek a két ország közötti kapcsolat további erősödéséről és a geopolitikai helyzetről egyeztettek. Alekszandar Vučić és Novák Katalin egyetértettek abban, hogy a jövőben is folytatják a közös munkát annak érdekében, hogy tovább fejlődjön a szerb-magyar kapcsolat.